És nem pattog egy pap, nem hogy kavics. Jönnek nem se nem kifli, se nem kukac. Simán kufli, hogy ezt mondogasd. kufli pattognak, mint egy labda, ugrálnak, mint egy bolha, színesek és csíkosak, mint egy szivárványos nyalóka. Van köztük nagy, kicsi, vékony dagi, és olyan, aki néha csoklik. Heten laknak egy kupacban, ők a kuflik. A világ első kufli zenekara. Csodaszép, koranyári reggel volt. Könnyű szél susogott a frissen zöldült fűben. Madarak csirpegtek a bokrok ágain, bogarak zözögtek a levegőben. Csigák szuszogtak, ürgék hümmögtek, cickányok ciccegtek, vakondokok hahotáztak, petymegek daloltak, kétfejű lepkehalak jódlisztak mindenfelé. A távolban, meg mintha egy zebra pinty köszörülte volna a torkát, bár lehet, hogy az valaki más volt. Mennyire jó kedve van ma mindenkinek, mintha egy nagy, boldog kórus dalolna a réten. Szépen mondod, pofánka! Biccentett elismerően Titus. Kár, hogy mi nem tudunk se csirpegni, se zözögni, se ciccegni, se semmi effélét. Nyávogni azért megpróbálhatnál. Dugta ki a fejét lakóüregéből Zödön. De vissza is bújt, mert Titus azonnal hozzávágott egy nagyobb bacska kavicsot. Hé, én nem kavics vagyok, hanem egy pacok. És ha énekelnénk? Te könnyen beszélsz, Hilda, neked szép hangod van. De ha én próbálom meg, attól leszakad az éj. A rétlakok pedig menekülőre fogják. Hát igen! Mi kuflik általában nem az énekhangukról vagyunk híresek. De hangot adni másként is lehet. Olyan mindenféle... izékkel is. A hangszerekre gondol? De nekünk nincsen semmi ilyesmink. Ha csak az ajtócsengőn nem számít hangszernek. Szerintem akármi jó lehet hangszernek. Ez az! Nézzünk szét a réten, és mindenki keressen magának valamit, amivel érdekes zajt lehet csapni. Zseniális ötlet! Indulás! Régi szokásuk szerint minden kufli más irányba indult. Ezt én nem értem. Fogalmam sincs, hogy melyik zaj számít érdekesnek. Dünnyögte Zödön, de azért ő is a többiek után szögdécselt. Közben pittyegtek a pintyek, zsurmékoltak a zsurlók, bömböltek a bölömbikák, nyíttak a nyüvek, vinnyogtak a virágok, csirpogtak a csirkék, és cinktek a cingárok szerte a réten. És akkor a következők történtek. Hilda talált a fűben egy körömreszelőt. Majd megpengette a körmével. Titus elugrált egy kidőlt ding-dong-fa mellett. Hoppá! És megkopogtatta az oldalát. Bélabá épp a szélfútta kalapját kergette, amikor megbotlott egy rozsdás biciklikerékben. Locsa! Dünnyögte, és végighúzta botját a küllőkön. Valéra derékig érő tyúknyák fűben szögdécselve neki ment valaminek. Na, egy valami! Pofánka dudorászva ugrándozott egy ligeten át, amikor meglátta egy kattogógyík levedlet bőrét. Fúj, de undi! Zödön egy kövecses lapályon kóborolva. Jé, ez micsoda? Hát nem is tudom. Két jókora likacskőre lett figyelmes. Ezeknek vajon érdekes hangjuk van? Tűnődött magában. Nem tudom, de azért hazaviszem őket.
Mi ez a rét? Egy személytelep. És Fityirc, hát ő egyelőre csak téblábolt erre-arra. Mikor a többiek hazaértek, kirakták a kupac tetejére szerzeményeiket. Bárhoz, igen! Ahogy nézem, ti lesztek a világ legfurább zenekara. De ekkor megérkezett Fityirc üres kézzel. Te nem találtál semmit? Dehogy nem. Megtanultam utánozni a zsákfejű béka délelőtti magását. Tartsunk egy próbát, Javasolta Titus. azt mondom, 1, 2, há, mire mindenki kezdjen zajongani a hangszerével. 1, 2, há! Kiáltotta Titus, mire az összes kufli lármázni kezdett a hangszerével. Olyan hangzavar támadt, amilyet még soha nem hallott az elhagyatott rét. A zajra mindenki odagyűlt, aki csak élt és mozgott a környéken. Ez meg micsoda? Kérdezte az egyikük. Ez nem más, mint a csak hamar világhírű Kuflikupac kisegyüttes meglepetés koncertje. Nekem bejött? Játszanátok még? Kérdezte egy siketfajd. Szívesen, de örülnénk, ha ti is velünk zenélnétek. Jó! 1, 2, há! Vezényelt immár harmadszor Titus, mire az összes jelenlévő belekezdett. Hát, amiben csak tud. El is határozták, hogy azonnal csinálnak egy zenés felvonulást keresztül az elhagyatott réten. A kuflik és a rétlakók hangja, mint egy vidám nap emléke, még jó sokáig ott lebegett az alkonyodó rét felett. Na végre már, hogy elmentek.